A Kalivita az egészséges életmód támogatásával foglalkozó cég, melyet 30 éve álmodott meg és alapított Hargitai Győző. Célként tűzte ki, hogy azt a szabad és fit életstílust, amelynek fiatalként tanúja volt Kaliforniában, elérhetővé tegye a világ bármely pontján. A közösség erejére fókuszáló szemléletünk azóta közel 3 millió embert inspirált arra, hogy csatlakozzon hozzánk egy egészségesebb és minőségibb élet reményében. Ma a Kalivita világszerte több mint 40 országban van jelen, és több mint 100 kiváló minőségű terméket forgalmazunk, melyeket a te egyedi szükségleteid és igényeid szerint fejlesztettünk. Termékpalettánkon találhatsz vitaminokat, ásványi anyagokat, ízletes gyümölcskoncentrátumokat, biokozmetikumokat és vízionizálót is. Étrend kiegészítőinket gyógyszergyári körülmények között gyártjuk az Egyesült Államokban, szigorúan betartva a CGMP minőségellenőrzés és az FDA előírásait. Igaz, hogy a kiváló minőségű termékek sokat számítanak, de a Kalivita sikerének leginkább meghatározó tényezője vitathatatlanul a hasonló gondolkodású emberek közössége, akik egymás vállalkozásának virágzásában segítkeznek. A sikerhez vezető út mások sikerének támogatásán keresztül vezet, és ez a barátságos, egymást segítő környezet az, ami olyan sok embert vonz a Kalivitához. Minden évben több rendezvényt szervezünk, ahol egymást és a közös sikereinket ünnepeljük. Legyen szó a Karib-tenger aranyszínű strandjáról, vagy egy bálteremről London szívében. A legjobban teljesítő tagjainknak lehetőséget biztosítunk, hogy összegyűjjenek és érezhessék az összetartó közösség erejét. Bizonyossá tesszük tagjaink számára, hogy cégünk hajtóereje bennük rejlik. Bár minden üzlet számokon és eredményeken alapul. A Kalivitánál azt valljuk, hogy a tagjainkról való gondoskodás erősebb és stabilabb sikert eredményez. A Kalivita egy share marketing cég. Ez azt jelenti, hogy azt a pénzt, amelyet a hagyományos cégek reklámra fordítanának, mi a pénzügyi ösztönző rendszerünkön prémiumok, kárbónusz és exkluzív ösztönző utakon keresztül juttatjuk vissza tagjainknak. A Kalivita Akadémián keresztül képzések széles választékát kínáljuk, továbbá online eszközöket biztosítunk, valamint személyes konzultációkat és szemináriumokat is szervezünk. Nálunk minden lehetőség adott az üzleted lendületes elindításához, mert a te sikered a mi sikerünk is. A cég struktúrájának köszönhetően folyamatos passzív jövedelemre tehetsz szert, aminek köszönhetően több területen is fejlődhetsz, a karrieredben és a magánéletedben egyaránt. Partnerré válni nálunk azt jelenti, hogy a munkád, az azzal töltött órák és a megkeresett jövedelem teljes mértékben tőled függ. Akár egy mellékállást vagy teljes munkaidős független vállalkozást keresel, a velünk való együttműködés megadja számodra a választás szabadságát. Kedved szerint választhatsz, legyen a társasági élet vagy akár a digitális nomád életmód az erősséged. A módszer tőled függ. Míg a hagyományos vállalatok küzdenek az otthoni munkavégzés forradalmával, mi egy bárhonnan végezhető tevékenységet magában foglaló életmódra bátorítunk. Mi tesz minket különlegessé? Olyan minőségi étrendkiegészítőket kínálunk, amelyeket az emberek szeretni fognak, és segítünk nekik az egészségük megőrzésében és a jólétük megteremtésében. Jutalékot kapsz közvetlen és közvetett eladásaidból a hasonló gondolkodású emberek bevonása által. A Kalivita nagylelkűen ismeri el és jutalmazza a kiemelkedő teljesítményt. Az idődön és az energiádon felül semmilyen befektetés nem szükséges, hogy személyesen megtapasztald, mi ezt komolyan gondoljuk. Azért vagyunk, hogy elősegítsük erős és sikeres vállalkozások létrejöttét és biztosítsuk hosszú távú stabilitásukat. Csupán elhatározásra és internetre van szükséged. Csatlakozz évtizedek óta bizonyító összetartó közösségünkhöz, és építsük fel együtt saját vállalkozásod egy minőségi élet megvalósulásához. A Kalivitánál mindannyian ott állunk majd melletted utat során. További részletekért vedd fel a kapcsolatot Kalivita mentoroddal még ma.